Sziasztok! Mit hoztam most nektek? Egy Haul Temus rendelős videót. Hát ugye nemrég érkezett meg a futár, de már nem bírtam kivárni, ezért széjjel szedtem az acskót, és már megnéztem belőle mindent, kipakolgattam. Anyukámnak rendeltem kezdő csomag műkörömépítő szettet, mert ő egy nagyon jó anya, szereti az unokáit, családcentrikus, gyönyörű, szép, csinos nő, és számomra a világ legjobb anyukája, és szerintem ahhoz, hogy egy jó anyát meglepjünk, nem meg kellene különleges alkalmak, hogy mosolyt csaljunk egy jó anya arcára. Mert anyukám az mindent megtesz értünk, és az unokáiért rá mindenbe számíthatunk, ezért nem mondom, hogy egy nagy dologgal, de egy kis apró dologgal kedveskedtem neki. Rendeltem neki egy ilyen UV lámpát, ezen nincs semmi különleges, UV lámpát. Rendeltem egy mini UV lámpát, ez ugye nagyon praktikus tud lenni, kis helyet foglal, de amilyen kicsi, annyira hatékony, így össze lehet csukni. Akkor rendeltem ilyen körömportalanítókat, ezen sincs semmi különleges, körömtisztító keféket. Rendeltem ollót, műköröm hosszát lehet vágni méretre. Rendeltem ilyen illatos levendula ápoló, körömágy ápolóolajat, ugye a végéhez. Rengeteg narancsfapálcát, mert narancsfapálcából sosem elég. Rendeltem körömcsiszológépet. Vannak hozzá ilyen fejek. Ezt mindenki tudja, aki körmös, hogy melyikhez való. Rendeltem poligéleket, mert poligélből sosem elég, és elsőnek mink a poligéllel szeretne, vagyis anyukám próbálkozni. Van egy ilyen piros és egy ilyen rózsaszínes lilás hatású, az egyiknek 008-as a kódja, és ilyen Meteor márkájú. Rendeltem kettőfajta tippet, egy mandula alakút, és egy ilyen hegyesebbet. Körömágyollót rendeltem, körömágyvágóollót, és ugye reszelőket, mert reszelőből sosem elég. Rendeltem ilyen fajta gélet, hát ez Temus, nem tudjuk, hogy még milyen, majd kipróbáljuk és meglássuk. Rendeltem gyönyörű szép neonos géllakokat. Van ilyen piros színű, anyukám nagyon szerette a piros színt, ennek 62-es a kódja. Rendeltem ilyen neonrózsaszínt, ennek 156-os a kódja, és ezek Essako márkájúak. Neon narancs, ennek 151-es a kódja. Aki szeretne majd ilyet venni, ezt itt vettem a mini buy-ba, a gélakokat. És van egy ilyen neonzöld, ennek 150-es a kódja. És rendeltem körömágyfeltolót. Bocsánat, csak egy kicsit meg vagyok fázva. Ilyen tippeket, hát nem tudjuk, hogy melyiket használjuk majd. Ezen sincs semmi érdekes, ilyen ecseteket. Akkor még a Temurul is rendeltem ilyen különböző gélakokat, zöldet, rózsaszínt, pirosat, lilát, kéket, egy ilyen zöldest, ez is ilyen kis rózsaszínes. És rendeltem neki parfümöket is, mert anyukám a parfümöket. Ebből a Starból rendeltem vattacukrosat és fagyisat, nagyon fincsillatú, és rendeltem egy ilyen Moda nevezetű parfümöt. Na hát ennyi is lett volna a kis videóm, jaj bocsánat, majd elfelejtem. Rendeltem ilyen orr- és fülpiercing lövő szettet is, így néz ki.
mutatom. Rendeltem ezt a gépezetet, meghúzom, és már benne is van. A fülbe is, az orba is. Ez ilyen fésztól hozzá, amivel ki lehet jelölni. És nem tudom, mennyire adja át a kép, ilyen, hát ilyen gyógyfülbe valós ékszereket is. Na, ennyi is lett volna a kis videónk, majd várjuk a kedves vendégeket szeretettel. Örülök, hogy velem tartottatok, mindenkinek szép napot kívánok!